Akkor a videóm címe a hackerkedés. Játékok, androidos, gamék, meg stb. Hát így tömören foglalva csak megmutatom a játékokat, miket lehet meghackelni. Hogy online játékok, single, alapjátékok, stb. Kezdem egy alapjátékkal. Hát ez inkább azért lépek bele, hogy megmutassam, hogy sikerült meghackelnem a játékokat. Hát egész szépen meg tudtam őket. Ez a Schwab's Attack című játék, ez egy alap fegyveres játék. Az hát igaz lehet multiba is, stb. Hát ez egy kis oldalnézetes játék. Hát ebbe sikerült 126.885.120 lóvét belehackelnem. Hát igaz ebből a kulasból itten azért nem raktam olyan sokat, mert nincs értelme, mert ez ilyen feltöltés, meg ilyen hülyeséget. Hát abban a játékból sikerült minden fegyvert megvásárolnom, minden maxon van, minden. Akkor vannak ilyen bombák, minden hülyeség, hűtő, minden maxon van ebben is. Hát a poén, hogy még atombomba is van benne. Bárminek, atombomba. Nagyon kemény. Mindegy, ez egy szuper kis játék, igaz most hát belelépjek, megmutassam, hogy mindegy, nem akarok már, mert nagyon sok idő telik. Mindegy, csak megmutatom észre, hogy mennyi lóvét sikerült beleraknom. Hát akkor jöjjön a következő, azt nem tudom, hogy ismeritek-e. Majd azt is elmondom, hogy miért rakok bele ennyi lóvét. Például ebbe. Remélem be is tört. Ez a Traffic Reader. Ez egy motoros játék. Hát nem rossz kis játék. Ebben a játékban sikerült, igaz kibaszottul nem látszik, hogy mennyi lóvét raktam bele, de inkább mondom 113.550.112-t. Még ilyen G pontot, vagy mi ez is le. De igazság szerint lehet bele többet is rakni, csak azért nem rakok bele többet, mert hát online rakom bele. És annyit kell klikkelgetni, hogy egy idő után elfárad az ujjam. Hát jó, most ez szerintem egy brutál jó kis összeg. Minden meg tudtam benne vásárolni. Motorok, akármit fel tudok oldani. Akkor az karakter, meg ilyen pályákat, minden hülyeséget fel tudok benne oldani. Hát igen, ez is sikerült. Akkor most megmutatom az online játékokat, hogy azt is meg lehet hackelni, ha valaki ügyes. Ez a játék, igaz a kedvencem, ComZombie című játék. Hát ezt egy brutál, hát ebben már igen többet raktam már, na, szó, kedvencem. Lehet multiba, singlibe, mindenféleképp játszani. Hát én nettesen szoktam, online szoktam ezzel játszani. Remélem be is tölt, meg a hangom is visszajön, kurva anyját. Hát ez a ComZombie mini című játék. Remélem rá is menne a apply-ra. Picit várjatok, mert ezt újraindítom, baszakszik a kurva anyját. Csak azért akarom ezt is megmutatom, az online játék is, még hát, hogy ezt is sikerült egész szépen meghackelnem. Hát itt az online VS, Survivor, ez ilyen alapszintek. És ebbe raktam, hát ha ezt valaki ki tudja mondani, 99 millió töttörötödő, gyémánba is ugyanúgy szint 90 millió töttörötödő, az anyja tudja, ki se tudom mondani. Ebből is megmutatom, hogy neked sikerült. Hát a legkeményebb karakterem van.
az arany tötörödő. Itt. Jó. Hát fegyverzetet is mutatok egy kicsit. Ez is fullokon van. Ilyen 26 000 szorozva 9-el, annyi is lehet mondani, tötörödről. Majd lesz még videóm, amiben megmutatom, hogy milyen vagyok, így online. Mindegy, ezt is megmutatom, hogy így sikerült beraknom. Jöhet a következő. Ez egy online játék volt, amit sikerült ezt is meghackelnem. Hát akkor nézzük ezt is. Hát azt hiszem, ez is egy single játék, hogy magyarul egy ilyen alap, net nélküli játék. Hát ebből is raktam egy kevés lóvét. 147.360.765 csillagot sikerült beleraknom. Ebbe is úgy szint minden fullon van. Itt a fegyverzet, gyorsba, megmutatom, full, ilyen fegyverzet, full, jó, ilyen eszközök, flip, ezek is mind full. Jó. Jó, akkor ezt is megmutattam. Mit mutassak még? Hát ez is egy jó kis játék. Dungeon majom. Ez is egy alapjáték. Hát ezt is sikerült meghackelnem. Fly. Ebben van 2.080.000. Nem, egy kicsit tudom mondani a jóstra szakítson. Hát igen, ezt is sikerült. Mit nem? Azt mondja, hogy már mit is akartam. Hát igen, itt is mind úgy szint zenész fullon van. Hopp, ez még nincsen. De gyors még is veszem. Most már fullon van ez is. Na hát igen, ezt is sikerült. Hát még ez egy nagyon híres játék, népszerű. Ez a Mini Racing című játék, ezt is sikerült úgy szint meghackelnem. Majd még azt is elmagyarázom, hogy mikkel hackelek, meg hogy milyen kombinációval csinálom ezeket a dolgokat, hogy megtanulom. Hát ezekkel úgy szint a Google Play, YouTube, Freelex, Opera Mini, ezeket mind meg lehet hackelni. Hát ebben a játékban már gyorsítsam meg, minden sikerült már megvennem. Minden fullon van, mindent kipróbáltam már, szanyat jó. Hoppá, ez még nincs megvéve. De most már ez is meg van véve. Minden csutkám van. Nagyon jó játék. El lehet vele lenni. Van benne a Strax. Itt gyorsan jöttem. Max. Itt is a tank. Max. Na és így tovább a játékok. Hát amennyit összeget sikerült ebbe is raknom. 168.100.000, vagy nem tudom már mennyi. Már mindegy sok, az a lényeg sok. Hát, mit mondjak még erről a játékról? Lehet ezt is online játszani. Így tovább. Hát gyorsan mutatok ebbe, és még van időm. Mit mutassuk már, ki se tudja. Most egy tankkal még. Igaz, ez már frissítése. Tank. Azt a kurva egy tankkal meglepetni. Hát ez a tank az... Jó, meg is valóban kurva, mert fel is idegesítem ma. Hát meg milyen játékot mutassak.
Most egy kicsit fel kell forgatítanom a képernyőt, ez egy 3D íjas játék, hát ezt is sikerült úgy szint meghekkelnem. Nem tudom, hogy ismeritek-e. Hát igen. Hát igen, minden pályát megvettem, mindent kipróbáltam ebbe is úgy szint. Megvettem. Hát ebben a játékban van. Hát ezt már otthon mondjátok ki. Nem tudom kimondani. Igaz, amikor értekeztem, íjakat vettem, a legdurvább íjakat, igaz, most egy kézzel csinálom a dolgokat. A legkomolyabb íjtartó, pöcsömség, íjakat, a legkomolyabbat, minden hülyeséget ebbe is megvettem. Hát ebből ennyi elég. Hát mit mutassak? Mutatok egy kis online játékot. Szerintem, hogy nagyjából mindent megmutattam. A végére egy kis csatát is mutatok, hogy milyen szinten vagyok. Szerintem eszméletlenül, hát. Ez úgy szint a komp Zombie Mini. És online fogok játszani. Ha beenged a szerverbe. Ja, a faszt játszok. Elnézést. Na, még így megmutatom, mikkel szoktam hackelni. Ez a Hark APK data, itten, ő az. Gunner-killerrel szoktam hackelgetni, és a Lucky Packerrel. Hát ezt úgy szoktam, hogy mind a hármat elindítom, és valahogy úgy összekombinálom, és akkor úgy tudom átírni a pénzt, rögöt, aranyt, pályaszinteket meg tudok nyitni, mindent szóval. Kis aranyos Lucky Packerünk. Ezt csomagtelepítőnek szokták alkalmazni, csomag, módosítás, ebből is lehet alapjátékokat hackelgetni. Akkor itt a kis Gunner-killerünk. Hát ezeket mind ROC használatával lehet használni. Hát itt is Y összeget beírom, plapla Gunnerbe, és akkor már csapatom is bele. És akkor ez meg egy kicsit bonyolult, ez a Hack APK data, mert ez nem hackelé, hanem te írod át a pontokat, karakterszámot, pályaszámokat, akármit. Itt például megfogunk egy játékot, rámegyünk, mondjuk a Benji-re, és akkor ilyen csúnya dolgokat, itt mindent szinte át lehet írni. Itt mindent. Mindegy, köszönöm, hogy megnéztétek a videómat és meghallgattatok. Ennyi volt. Sziasztok!